Hétfőket, s még a többi napok, telve a naptár üres szavakkal. Várj velem, és itt maradok, hát ha megszáll egy jó angyal, de már nem számít, mindegy is, igen. Hiszen mindig fontos vagy nekem. S velem maradhat más is, ha remél, bár reszket még a hidegben. Belénk haraphat vadul ez a tél, de nem lesz jég a szívünkben. Más nem számít, ha itt voltál velem, akkor minden megtörtént velem. Sosem hideg december, sosem hideg nekünk forró december. Oly rég hullott már a hó, de oly hó tisztán száll a szó, hogy ezt még ember sem rontja el. A világ, fegyverek szállnak hóesésben, tőlem már hiába vársz csodát, minden ott van a szívedben. Ó, hogy szebb legyen, ünnep én hagyom, ezt a változást kezd hát magadon. Sosem hideg december, sosem hideg nekünk forró december. Oly rég hullott már a hó, de oly hó tisztán száll a szó, hogy ezt még ember sem rontja el. Sosem hideg december, sosem nekünk forró december. Oly rég hullott már a hó, de oly hó tisztán száll a szó, hogy ezt még ember sem rontja el. Olyanok ilyenkor a csillagok, mint az álmos gyerek szeme. Kicsit hunyorognak, és még nem tudják, sírásra vagy nevetésre nyíljanak-e, avagy aludjanak tovább. Hát csak pislognak. Ennyi az idő. A szél csak a kerítések mellett lézeng, ám bár elég hűvösen. Az ablakok néhol nézik már a hajnalt, néhol nem. És a csizmák nem kopognak a gyalogjárón, inkább csak cuppognak. Néhol egy halk szól, néhol az se, néhol csak árnyak járnak. Néhol kis lámpások imbolyognak és mutatják, hova kell lépni. Ám bár, hiszen sár van mindenütt. Az ég még sötét. A tegnap gondja, mintha még aludna, a mai még nem ébredt fel. És a falu csak tiszta önmagát viszi a hajnali misére. Ajtó nem csattani, kiáltás nincs. A külső mozgás bekúszik a templomba és megnyugszik. Suttog egy kicsit, vársz, amikor már a gyertyák lángja is meggyúlik a várakozástól, felkiált az időtlen vágy. Harmatozzatok, égi magasok! Mise végére egészen bemelegedett a templom. Szinte otthonos lett. Legalábbis így érezte ezt Baka Máté az alszegből, de így érezte ezt Hosszú Illés is ugyanonnan. Ám bár, ha tudták volna, hogy most egy véleményen vannak, alig ha érezték volna. Nagy harag volt ugyanis a két öreg között. Kitartó, régi harag, formája sem volt már. Nem is emlékeztek, ló volt-e az oka, vagy asszony.
Minden esetre ragaszkodtak hozzá, mint beteg szilva a fához. És most? Bóbiskolva várják, hogy kiürüljön a templom. Sőt, Illés a lábát is kinyújtja, mert úgy kényelmesebb. Illés nem szereti a tolongást. De egyébként is ráír. Félszemmel odapislant Mátéra, hogy alszik-e már. Mozdul-e már? De Máté nem mozdul. Amilyen kutya-konok ember volt világ életében, azt várja, gondolja Illés, hogy én menjek előbb. De abból nem eszel. Pedig már a gyertyát is eloltotta a déken. Azaz a harangozó, szóval a sekrestyés. Azután csend. Illés gondol erre, gondol arra. Állát behúzza a meleg nyakra valóba, és a szeme szép lassan lecsukódik. Nem, ilyet meg, ezt igazán nem szabad. És Mátéra néz, aki úgy látszik elaludt. Ez hát a híres, mosolyodik el magában. Pedig 3 évvel fiatalabb. Nem nagy idő, ez igaz, de mégiscsak fiatalabb. Aztán meg milyen sárgák a fülei. Na, akár halotté. Úramisten, csak nem lett vele valami. Harag ide, harag oda. A rothadt szilva is lepottyanik egyszer a fáról. Csendben oda megy Mátéhoz, és kicsit borzongva megérinti a vállát. Hallod-e? Te! Máté! Máté felhorkan. Mi? És néz Illésre, mint a csodára. Te vagy az Illés? Én hát... Hát... Mondok, megnézlek, mert... Mert olyan formán ültél, hogy... És nézi egymást a két öreg. A templomban meleg csend, a kőszentek elmosolyodnak. Kicsit megszédültem, hazudja Máté, de áhítattal, mert tele van a szíve. Szereti most Illést így közel látni. Már elmúlott. Hát, no, hál' Istennek. Akkor menjünk. És egymás mellett kicsoszognak a templomból. Mi volt ez, szentatyám? Néz fel egy pufók kis angyal Szent Péterre, ahogy az ajtó becsukódott. Olyan meleg lett a szívem egyszerre. Két ember kibékült. Mondja a főszent, és melegen sóhajt. Ja, csoda, suttogja a kis angyal. Hát, bizony. A mai világban. És most mit csinálnak? Nézz utánuk, fiam. A két öreg közben Illés háza elé ér. Az utca üres, a kémények lágy sejmet füstölnek a reggelnek. S a kertekben békét álmodnak a fák. Gyere be, Máté! Rég voltál nálunk, mondja Illés. Lángos csütött a lányom. És a kis angya kérdőn néz a főszentre. Mi az a lángos, szentatyám? A toronyban ekkor hetet ütött az óra. S e földi hangtól megmerevettek újra a szobrok. De a mosolygás ott maradt az arcukon. A pörnek vége. Elvégeztetett.
véres a kereszt tövében a fű. A helytartóban forr a néma dű, s egy gondolat tépi a másikat. Háj, rongy csőcselék, én unlak titeket. Unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját, a mellük verő messiásokat, a naphevét az átkos ég alatt, a zagyvaszókat, bujaszíneket, és magamat, és uramat, a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszítsd meg! Üvöltötték a fülembe, amíg unottan odalögtem nékik. Szegény bolond pedig csak álmodott egy létráról az égig, csak álmodott, de ezeknél tán szebben. Már szürkül fenn a koponyák hegye, vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nekem az igazságról, aztán némán vérzett, ragyogott. Én gúnnyal kérdém, az igazság? Micsoda? Ő felelé, én vagyok. Hát kicsoda nékem ez az ember? A csőcselék morajlott, mint a tenger. Én untam, untam amazokat, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb. Pilátus lelke nem lesz nehezebb, vagy könnyebb tán ez Isten verte föld. Untam a dolgot, odalögtem, vége. De jaj, vajon kire szállott a vére? Az alkony megy, az est az éj leszáll, de a helytartó nyugtot nem talál. Feszítsd meg! Üvöltötték a fülembe, és nekem nem volt elég fegyverem, és nem volt elég lándzsásom odakünt, vagy üres volt talán a szívem. Mit bánom én? A bölcs szív üres. Búsmadarak, el szívemről, hess! Feszítsd meg! Üvöltötték a fülembe. Mi közöm hozzá? Feszítsétek hát! Te véreskező, szennyes csőcselék, feszíts meg hát a messiás! Éle meghala, egy marad az átok, Isten se váltja meg ezt a világot, mi közöm hozzá, feszítsétek hát, vigyétek! Vitték. A kereszten holt. Ki tudja, talán mégis király volt. Csend most. De hallga, most az éj kopog, Pilátus pitvarában a papok. Uram, mi véled, egyet így nem értünk. Ahogyan írtad, botránkozás minékünk. Rexnek, uram, csak ő mondta magát, nem készítetted jól a Golgotát. Némilyen furcsa rőt láng a szemén. Íme kővé vált a nátszál oly kemény. Odafenn csendben hallgat a kereszt. Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem. E négy betű az én becsületem. Hajótöröttségem utolsó roncsa. Hitetlen hitem. Büszke makacságom, egy akarat az akaratlanságon. E négy betű az én becsületem. Hádészre, ez a négy betű marad. Ha alá kéne temetnem a várost, Rómát, az imperátort, a császárt, magamat. E négy betű az én becsületem. Papok, zsidók, hozzátok szólok nyíltan, halljátok, amit megírtam, megírtam. Bent csönd, de künn az éj zsoltárba kezd.
és áll a zsoltáros ében a kereszt. Egyszer volt, hol nem volt, egy kisfiú és egy kislány. A kisfiú éppen fagylaltozni indult, amikor meglátott egy icipici kislányt, aki a járdán állt és énekelt. Mit énekelsz te itt össze-vissza? Majdnem elestem a sapkádban. Mit csinálsz te itt? Pénzt gyűjtök a mai reggelimre. Tudnál adni valamennyit? Nincs nálam pénz, azzal elszaladt. De egy pillanatra megállt, és hallgatta a kislány énekét. Aztán visszament a fagylaltjával, és anélkül, hogy belekóstolt volna, pedig a kedvence volt áfonyás, odaadta a kislánynak.
aki abban a pillanatban gyönyörű tündérré változott. Azt mondta, hogy neki adja a csodálatos csodatévő szalmaszálat. Egy évig maradhat nála, akkor eljön érte, és újból elindul megkeresni a legjobb szívűbb kisgyereket. A kisfiú nagyon megörült neki, és rögtön fújt egy gyönyörű nagy buborékot. Akkorát, hogy állva elfért benne, belépett a buborékba, az összezárult körülötte, és fölrepült a levegőbe. De csak repült, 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 visszatükrözte a házakat, a fákat, a virágokat, a villamost, az embereket. Csak sokkal, sokkal szebben, aki csak látta, felkiáltott, nem is tudtuk, hogy ilyen szép a világ. Bizony. Nem mindennapi látvány, hogy egy óriási szivárvány színű szappan buborékban egy kisfiú repül át a város felett. Ahova berepült, ott csoda történt. Az emberek elhallgattak, és nem értették, hogy mind veszekedtek az előbb. Aztán meglátott egy kisfiút, aki az ágyában feküdt. Már se enni, se inni nem akart. Mindenki azt hitte, beteg. Pedig csak azt szerette volna, ha foglalkoznak vele. Annyira, annyira szerette volna, hogy egészen belesoványodott. De amikor a buborék beúszott az ablakán, kiugrott az ágyból, és kirohant a konyhába nagymamájához, és enni kért, és már szaladt is le az udvarra játszani a barátaihoz. Sőt, a cipőfűzőjét is egyedül kötötte be. Na, ezen csodálkozott legjobban a nagymamája. Egy év múlva a tündér megjelent, hogy visszakérje a csodálatos, csodatévő szalmaszálat. A kisfiú megköszönte, és visszaadta. A tündér mosolyogva fogadta. Mivel becsülettel visszaadtad, meghagyom a képességed. Lásd továbbra is szivárvány színben a világot. Boldog karácsonyt! Téli éj és pihehó, álom ringat, csuda jó. Reggel, mikor felébredek, egy jó embert építhetek. Téli éj és pihehó, álom ringat, csuda jó. Reggel, mikor felébredek, a szánkomra fölülhetek. Téli éj és pihehó, álom ringat, csuda jó. Reggel, mikor felébredek, hógolyózni elmehetek. Téli éj és pihehó, álom ringat, csuda jó. Reggel, mikor felébredek, korcsolyát is felvehetek. Téli éj és pihehó, álom ringat, csuda jó. Reggel, mikor felébredek, szép karácsonyt köszönhetek. Székely János, zene. Végtére elpirult, és a házak mögé bukott az őszi nap. Hazafelé tartottam, számban meggyűlt a keserű iszap, és meggyűltek arcomon az árnyak,
és ajkamon az undorok. Lelkemből utáltam, hogy élek, és gyűlöltem, hogy ember vagyok. Mert ismét üvöltött az érdek, ismét szűkölt a rettenet, mert újra jött, és újra győzött a talmi az érték felett, mert vétkeit a vétkes újra erényekké papolta át, s a talpnyaló alázott, ismét hőssé hazudta önmagát. Mert újra teljesülni láttam a nagy világtörvényeket, mert újra csak valódi arcok mutatták meg az emberek. Szóval, mert újra állt a bál, és velőtt tiport, és csontokat. Ezért utáltam, hogy élek, és utáltam ember voltomat. És ekkor hogyan is meséljem? Barátaim, hogy kezdjem el? Ekkor váratlan zene zendült. Zene, mely éget és emel. Zene varázs és zene gyász. Zene kín, zene oltalom. Súlyos, hatalmas zene árad felém. Egy nyitott ablakon. Zene hömpölygő túl a sarkon, az éj sötét utcára, s én már is megálltam, és némán hallgattam a zenét. Álltam, és szívembe öröm vegyült, és félelem. Valaki beszélt bent, a lélek anyanyelvén beszélt velem. Hozzám beszélt Sebastian Bach. Időn és pusztuláson át dúdolt a vigaszul a Máté Passió zárókórusát, a súlyos örvénylő zenét, fúgába font ítéletet, hogy íme győzött a gyalázat. A jóság megfeszítetett. Ott álltam a zsongó hangesőben, és ütemenként forrott ki bennem a hangtalan felismerés, hogy kár az emberi fajt utálni és szégyelleni, hiszen ember volt maga Bach is, és zenéje is emberi, és emberi a tisztaság, és emberi az értelem. Ha mindenemből kiforgatnak, ez mégis megmarad nekem. Enyém marad Sebastian Bach, enyémek a kivert nagyok. Minek beszélek én magányról, ki vélük társaloghatok? Miért gyűlölném én az embert? Miért hinném, hogy reménytelen? Miért lenne átkozott-e fajta, ha ilyen lelkeket terem? Soká hallgattam az igazmondó, feloldó konok zenét, Bach szózatát, amely a bongóegen csapongott szerte szét. Aztán leszállt a lusta este, a kórus is elhallgatott, de én már könnyebben viseltem a terhet, hogy ember vagyok. A súlyos, emberi parancsot. Gazok között teremni meg valamit, amit a vigaszt nyújt valamikor valakinek.